Učimo se madžarščina. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Egy tányér. Krožnik. Egy tál. Skleda. Egy csésze. Skodelica. Egy bögre. Lonček. Egy pohár. Kozarec. Egy csészej. Krožniček. Egy villa. Vilice. Egy kanál. Žlica. Egy teáskanál. Čajna žlička. Egy evőkanál. Jedilna žlica. Egy kés. Nož. Egy vaggyezókés. Nož za maslo. Evőpálcikák. Jedilne pavčke. Egy szalvéta. Prtiček. Egy tányéralátét. Podstavek za krožnik. Egy asztalterítő. Prt. Egy fazék. Lonec. Egy serpenyő. Ponev. Egy sütőserpenyő. Ponev za cvrtje. Egy lábos. Kozica. Egy fedő. Pokrovka. Egy vízforraló. Kotliček. Egy teáskanna. Čajnik. Egy kancsó. Vrč. Egy tálca. Pladenj. Egy tálalótál. Servirna skleda. Egy tálalókanál. Servirna žlica. Egy vágódeszka. Deska za rezanje. Egy hámozó. Lupilec. Egy reszelő. Strgalnik. Egy habverő. Metlica. Egy lapátka. Lopatika. Egy merőkanál. Zajemalka. Egy fogó.
Klešče. Egy mérőpohár. Merilna skodelica. Egy mérőkanál. Merilna žlica. Egy szűrőedény. Cedilo. Egy szűrő. Sito. Egy sütőlap. Pekač. Egy sütőtál. Posoda za peko. Egy keverőtál. Skleda za mešanje. Egy nyújtófa. Valjar. Egy sütőkesző. Kuhinjska rokavica. Egy kötény. Predpasnik. Egy konyharuha. Kuhinjska krpa. Egy sótartó. Solnica. Egy borszóró. Popravnik. Egy befőttes üveg. Kozarec za vlaganje. Egy konzervnyitó. Odpirač za konzerve. Egy üvegnyitó. Odpirač za steklenice. Evőpálcikák. Egy tányéralátét. Egy fogó. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.